Tekegolyó helyett szerszámokat forgat a kezében Zavarkó Vilmos. A világ legjobb tekézője az utolsó pillanatban jött haza Olaszországból, ahol játszik és igyekszik hasznosan eltölteni a kényszer pihenőt szülővárosában Óbecsén. Az otthonát csinosítja. Úgy gondoltam, hogy belekezdek a fönti szobát és a fürdőszobát, hogy bemeszelem, és hát ezt így nagyon jó kihasználtam ezt a karantén időszakot, úgyhogy most, amióta lejárt ez a karantén időszak, elkezdtem egy kicsit sportolni, futni, mert ez már nagyon hiányzott, éreztem magam, hogy ahogy mondjuk el vagyok maskásodva. Vilmos az idei idénytől az olasz bajnokcsapatot az észak-olaszországi Neumarktot erősíti. A világ eddigi legnagyobb dobása is az övé volt 755 fával, de a világklasszis tekéző február 8-án minden idők legjobb eredményét érte el. Egy liga meccsen 771 fát döntött. Három szettet nagyon magas szinten játszottam, és az utolsó pályán pedig sikerült dobnom egy olyan extrém eredményt, ami 221 fát egy szettben, tehát eddig az én csúcsom az 209 fa volt 30 dobásból, de hát azon a pályán összejött minden, egyszerűen ez egy nagyon jó nap volt, és hát szerintem ezt a 771 fát nem tudom, hogy szerintem 99,9%-ban nem tudom túldobni. Az óbecsei tekéző 10 év után igazolt el szlovák csapatától. Mostani szerződése 5 évre szól. Ez egy, tehát azt mondom, egy jó váltás volt számomra, mert egy új motiváció, egy új körzetbe kerültem, és hát ez meglátszik ebbe a szezonban az eredményeimről is, hogy jól tettem, hogy váltottam. Zavarkó Vilmos több mint 13 éve külföldön sportol. Ha véget ér a sportpályafutása, egészen biztosan visszatér szülővárosába, Óbecsére.